Jézusom, mennyi játék! Hogy fogok én ennyi mindennel játszani? Hogy fogok ennyi pénzt feltölteni? Hé, hallottál már a napi jegyről? Fix összegért egész nap játszhatsz nálunk. Jó napot! Átvirrasztott éjszakán. Jézusom, anyám! Szia, anya! Szia, fiam! Nem kellene még hazajönnöd? Már rég fellőtték a pizsamát. Kérlek, anya, hadd maradjak még egy órát? Egy órát? Na jó, de csak ma. Ez az! Öcsi, záróra. Ne!